Ba. Üdvözlök mindenkit, Veres Judit vagyok, és engem ért az a megtiszteltetés, hogy önöknek, nektek bemutassam a My Daily Choice üzletet. És azért örülök, hogy bemutathatom, mert szerintem minden nap, amikor kinyitom a webplázámat, akkor egy új üzletet találok, egy teljesen más lehetőséget, és erről gondoskodik két nagyon fiatal tulajdonos, akiknek nagyon hálás vagyok, mert szerintem nekem ez az ötlet, amit ők létrehoztak, még a fejembe se tudott volna megszületni. Tehát nagyon gyakori, amikor valaki azt mondja, hogy azon gondolkodik, hogy milyen üzletet kéne csinálni, és az a helyzet, hogy én ezen a vállalaton, ezen a cégem még gondolkodni se tudnék, mert annyira zseniálisan van összetéve. Megosztom a képernyőmet, és nagyon remélem, hogy lehet majd látni. Igen, bólogatnak, akkor ezek szerint szuper, lehet látni a képernyőt. Nagyon fiatalok a tulajdonosok, nagyon helyesek, Josh és Jenna Zweigel, akikben talán az egy közös momentum, hogy nagyon szerették a network marketinget. Igazán könnyű volt megszeretni nekik, hiszen Josh Zweigel az első dollármillióit 19 éves korától 21 éves koráig összeszedte ebből az ágazatból, tehát ő szerintem hatalmasakat kacag azon, amikor valaki azt mondja, hogy ez az az ágazat, ami nem működik, itt csak reményt árulnak az embereknek, és agymosás van, neki olyan jól sikerült ez az ágazat, hogy az első dollármillióit, amiből meg tudta alapítani a cégét, azt 3 év alatt egy network marketing cégből tette össze. És eközben ismerkedett össze Jenna Zweigellel, aki aztán a felesége is lett, és Jenna a network marketingnek most azt tudom mondani, hogy talán az első számú koronázatlan királynője, de Jenna se volt igazán sikeres a network marketing cégekben, meg tudott élni belőle, de azt az igazi átütő sikert nem tudta meghozni, ezért aranyosak, mert azt mondták, hogy kerestek egy céget, és mivel nem találták meg, ezért megalapították ezt a céget. Ez a cég a My Daily Choice vállalat. És ugye egy kicsit nehéz volt a kezdet, lehet látni, hogy nyilván máshogy néztek ki, nyilván kisebb volt a létszám, aki egyáltalán ezt a céget követte, viszont nagyon érdekes, mert a nyálkahártyából felszívódó szprék, amiből azt a 3 szprétot lehet látni, ezek a szprék már akkor is annyira zseniálisak voltak, hogy ezzel a 3 szprével fel lehetett építeni egy olyan vállalatot, ami gyakorlatilag már akkor is bekerült a Business for Home magazinban, rengeteg cikk jelent meg róla, és aztán a későbbi nehéz kezdetek után egy picit elkezdett fejlődni, megérkezett a Hemworks brand, ami a kenderolajjal foglalkozó brandünk, és gyakorlatilag rengeteg szaksajtóba megjelent és cikkeztek erről a 2 fiatalról, aki gyakorlatilag berobbant ebbe az ágazatba, és létrehoztak egy olyan céget, ami még soha nem volt előtte. És ez az a cég, amit szeretnék nektek bemutatni, mert ha ennek a cégnek megkapod a linkjét, megkapod, hogy létrehoz ehhez a céghez fúzionálva a saját webplázádat, akkor az álmaidnak, a céljaidnak gyakorlatilag nem lehet határa, csak a te fejedben, mert ez a cég, ez a vállalat minden eszközt megad hozzá, és ezt meg is fogom neked mutatni. Gyakorlatilag rengeteg vásárlónk van, rengeteg partnerünk van, aki üzletileg foglalkozik, affiliate rendszerben foglalkozik a céggel, és gyakorlatilag részesedhetünk, és egy picit úgy szoktam mondani, hogy abból a sikerből részesedhetünk, amit ez a 2 fiatal megálmodott, és nem csak megálmodott, hanem létrehozott. Azóta most már a sok-sok új brand mellett, mert az álom, a cél az volt, hogy egy Amazonhoz hasonlító oldalt hozzunk létre, amiben egyesíteni tudjunk cégeket. Itt nem az volt a cél, hogy tönkretegyük, hanem akár vannak olyan brandjeink, amik ugyanazon a márkanéven futnak, mint előtte futottak. Az összes affiliate-jük az fúzionált, bekapcsolódott a My Daily Choice-ba, és így lehetőséget kaptak, hogy a teljes termékpalettát kínálják. Mi az, amit a My Daily Choice máshogy csinál, mint más vállalat, és szerintem ez egy fontos rész. Ugye az egyik, mi ma, amiben sikert lehet elérni? Hogyha megkaptad ezt a webplázát, amivel rendelkezel, akkor gyakorlatilag azt tudom mondani, hogy
tényleg bárhova a világra tudsz forgalmazni, és levesznek rólad egy olyan terhet, amit vállalkozóként magadra kéne venned, hogy meg tudj alkotni egy olyan céget, egy olyan vállalatot, amiben a kártyamozgás legyen, ahol a logisztika megoldott, az alkalmazottak, stb. Tehát ami nagyon fontos, az egyrészt, hogy egy nagyon színes, változatos termékpaletta van, ki tudunk szolgálni nagyon sok embert, itt most ezen a képen mondjuk van egy kutya és egy hölgy, de mondhatnám, hogy a kutyát is ki tudnánk szolgálni, tehát nem igaz, hogy a kutyát sem érdekli a webshopunk, már nem arra néz, de nagyon sok olyan termékünk van, amit állatoknak is lehet adni. Amerikában külön termékcsaládunk van erre, és Európában is nagyon sokan adják az állataiknak, mert nagyon sok nyálkahártyából felszívódó termékünk van, vagy bőrön át felszívódó termékek, amik abszolút jók az állatoknak is. Aztán egy olyan vásárlási élményt tudunk nyújtani a vásárlóidnak, ha el tudod indítani most a webplázádat, ami gyakorlatilag kompatibilis a jelennel. Azért mondom, hogy kompatibilis a jelennel, mert nagyon sokszor arról beszélünk, és úgy mutatják be a My Daily Choice, vagy az online teret, mint a jövő vállalkozása, de ez nem a jövő vállalkozása, ez a jelen. A jelenben az online abszolút jelen van. Körülvesz minket, és látod mindenhol, ha tudomást veszel róla, akkor is, ha nem veszel tudomást róla, akkor is mindenképpen ott van körülötted. Tehát egy nagyon egyszerű vásárlási élményt tud adni, amivel gyakorlatilag ugye nagyon sokan azt mondják, hogy nem akarok regisztrálni valahova, de ide nem regisztrál valaki, hanem végigvisz gyakorlatilag egy vásárlást, ahol név, e-mail cím, telefonszámmal létrehoz magának egy felületet, amiben megtörténik ez a vásárlás, ott tudja követni a maga rendeléseit, te, mint ajánló, gyakorlatilag ebből a folyamatból ki is jöhetsz, mögötted van egy nemzetközi support, ami akár supportálja, rendezi a te vásárlóidat. És a termékek és a szolgáltatások nagyon sok ember számára érdekesek lehetnek, ugye vannak fizikális termékeink, és vannak digitális termékeink, amiből mondjuk emeljek ki egyet, akár az online utazás, vagy az utazási platformok, egy online foglalási oldal, ami ma teljesen kompatibilis azzal, hogy egyszerűen hogyan foglalnak az emberek utazásokat. Már nagyon kevés ember sétál be egy online utazási irodába, és nagyon kevés ember foglal ott, tehát lesz egy utazási irodád, lesz egy webplázád, és te azt a részt használod, amit akarsz, sőt, azt a részt ajánlod, amit szeretnél. Aztán beszélhetünk a csúcs technológiákról, ami nekem az egyik kedvencem, mert azonnal, aki beüzemeli affiliate rendszerben az ő web felületét, ehhez kap egy telefonos applikációt, amivel elérheti, hogy a tengerpartról, vagy bárhonnan akár tudja működtetni a saját vállalkozását, és akár termékcsoportonként weboldalakat tud küldeni bárkinek, ajánlatokat tudunk küldeni, tehát le tudjuk egyszerűsíteni a vásárlási élményt. Aztán a webirodában az értékesítést abszolút a növekedés nyomon lehet követni, és hát remélem, hogy minél hamarabb el tudtok indulni, elindítjátok a vállalkozásotokat, mert nekem például az egyik álmom az volt, hogy mivel ez a cég 192 országban tudunk akár digitális termékeket forgalmazni, és 80-90 országban tudunk fizikális termékeket kiszállítani, és ezért az egyik álmom az volt, hogy én akkor is tudjak forgalmazni, és akkor is nőjön a forgalmam, amikor én alszom, mert azért érzem, hogy egy megváltozott világban nagyobb szükség van a folyamatos bevételhez, hiszen arányosítjuk a kiadást a bevételhez, akkor szerintem többen vagyunk, akik ezt érezzük, és ebben a vállalkozásban abszolút nyugodtan tudod követni, tényleg lefekszel este, felkelsz reggel, és én nekem is a reggeleim úgy szoktak tenni, hogy megnézem, hogy mekkora volumennel növekedett a vállalkozásom. Lehet, hogy nem is tudom, hogy mely országokból történtek ezek a rendelések, de mondjuk nyilván után lehetne követni, de a lényeg az, hogy erre megkapsz egy üzleti eszközt. Aztán a jelöltek toborzásához rengeteg eszköz van. Ma a jelölteket ugye nagyon sokan azt gondolják, hogy csak az ismeretségi körből kell megszerezni a jelölteket, de valahogy nekem az a tapasztalatom, hogy olyan érdekes a világ, hogy amikor nyit valaki egy új vállalkozást, akkor nagyon sokszor a barátnak gondolt emberek nem mennek be oda vásárolni, elmennek máshova inkább vásárolni, vagy okoskodnak, hogy miért nem kellett volna megnyitni, hogy fog valaki tönkre menni, miközben mondjuk simán elmennek, és nagyon sok pénzt kiadnak mondjuk olyan dolgokért, amire lehet, hogy nincs is szükségük, és másnak a zsebébe tesznek pénzt, ahelyett, hogy az ismeretségi körbe történne ez meg.
Úgyhogy nagyon jó az, hogy van olyan toborzási rendszer, ahol akár a világhálón, akár kinek lehetne hirdetni, ez mindenféle eszköz van, hogy hirdessél, hogy fényképeket adnak, toborzó, kisfilmeket adnak, és te ezt nyomon tudod követni, akár e-mailek formájában, hogy kik azok, akik rendeltek, és például nekem is előfordul gyakran, hogy mondjuk felteszek akár az Instagramra, vagy a Facebookra, vagy a TikTokra valamilyen hirdetést, és valamelyik nap is érkezett olyan megrendelés, fogalmam nincs, hogy kicsoda, én is ráírtam utána, de láttam, hogy amerikai volt, aki rendelt, és láttam, hogy például Hemworks CBD-olajat rendelt. Az a fajta termék nincs is itt Európában, amit ő megrendelt, viszont én tudok egy európai székhelyről értékesíteni Amerikába, anélkül, hogy nekem egy raktárkészletet kellett volna ott tartani. Úgyhogy én nagyon hálás voltam aznap. Aztán marketingrendszerek vannak, 100%-ban ingyenesen kapjuk ezeket a rendszereket, és nem győzök elég hálásnak lenni. Tényleg végig gondolom minden nap, hogy milyen lehetőség van a kezemben, hogy véletlenül se felejtsek el hálásnak lenni azért, hogy ezeket a rendszereket nem nekem kellett megalkodnom, hiszen ezek nagyon-nagyon súlyos euró, 10 000-ek, 100 000-ek lennének. Aztán van egy nagyon nagy vonalú kompenzációs terv, amivel nagyon könnyen tudom az affiliate rendszerrel hozzákapcsolni az én üzletemhez a franchise partnereimet, olyan embereket, akik szeretnék ugyanezt elindítani, amit én, ugyanez az álmuk, ami nekem, ugyanígy vagy nagyobb álmuk van, mint nekem, és a kompenzációs terv lehetővé teszi, hogy ne én fizessem meg ezeket az embereket, hanem egy nagyon nagy vonalú kifizetéssel, egy 7-8 lépcsős kifizetéssel gyakorlatilag egy teljes nemzetközi keresetet tud biztosítani azoknak, akik elindulnak velem. Akár 85%-ot is tud fizetni a marketing terv, amivel teljesen egyedülálló, és talán ez az egyik legnagyobb ereje, ami miatt ennyi nagyágyú elindult a My Daily Choice felé. Más cégektől érkeznek meg ide a mi hajónkra, azok a karizmatikus emberek, beleértve például Dobi Sándort, akit általában Európában, hogyha egy új cég megjelenik, akkor őt szokták első kézből megkeresni. Ő is például az egyik ilyen, aki megérkezett erre a hajóra, és biztos vagyok benne, hogy ugyanúgy, hogy ideig nagy sikereket ért el, ezzel az üzleti eszközzel, most ezzel a momentummal még sokkal nagyobbat fog elérni. Aztán van egy nagyon fair, kiegyensúlyozott jövedelemszerző rendszer, ami azért tetszik, mert általában a gyakorlatban azt látom, hogy ha valaki mondjuk egy vállalkozást indít, alkalmazott, akkor ott a legtöbbször nem fair a kifizetési rendszer, és nem abban mondom a nem fairt, hogy lehet, hogy több időt töltesz a munkahelyeden, és nem is az óráidat fizetik már meg, hanem akár a teljesítményedet fizetik meg. Amúgy ez lenne az ideális, a legtöbb helyen ott viszont nem így van, általában az emberek és a dolgozóknak a 20%-a hozza a forgalmat, amiből azért 100%-nak fizetnek, és a 80%-ot vonszolja az a 20%, és ezt a legtöbben igazságtalanságnak érezzük. Aztán nagyon jó a közösség, a kultúra, ami a sikereinket szolgálja, mert egy jó közösségben az ember mindig sokkal jobban tud teljesíteni, és nagyon jó online találkozók és képzések vannak hetente, ami azért segít, mert otthonról, akár így a kanapédon, a kardigánodban, hogy ez a hölgy a laptoppal az öletbe, gyakorlatilag kijárhatsz egy online egyetemet, és igazán a vállalkozásodra tudod növelni, hiszen a tudás az nem csak hatalom, a nem tudás az aztán ott lehet az igazi nagyokat veszíteni, tehát a tudás az azt szokták mondani, hogy hatalom, tehát nem csak hatalom, hanem rengeteg pénzt is tud hozni az embernek, hogyha van képzettsége valamiben. Aztán a felsővezetői mentorálás, hát tényleg arról is nagyon sokat tudnék beszélni, de nem szeretnék, én azt mondom mindenkinek, hogy érdemes elmenni és személyesen megtapasztalni azt, hogy a My Daily Choice vállalatnál, a My Daily Choice cégnél micsoda mentorálás és micsoda hátteret kap az ember ahhoz, hogy megvalósítsa az álmát. Nyilván, hogyha valakinek nincs álma, ahhoz nagyon hozzátenni nem lehet, a nullához a 100-at hozzátesszük, megszorozzuk 100-al, akkor is marad a nulla. Szóval, de ha van álom, akkor viszont azt tudom mondani, hogy egy fantasztikus lehetőséget kaptok. És
egy picit meg is mutattam, hogy milyen a webshop, mert szerintem érdemes lenne a webshopot is megnézni. Ugye egy ilyen webfelületet kapunk, amikor elindultunk a vállalkozással, és ha egy pillanatra lehet, hogy én az első látásra mondjuk megijedtem ettől a webshopból, de ma ennyire modernnek kell lenni egy webfelületnek ahhoz, hogy te egy nemzetközi porondon tudjál értékesíteni. És hogy ma például Black Friday akció van még, tehát egy folyamatos bannerek mennek, ezeket a cég nektek csinálja meg minden üzletágnak, de hogyha valakinek adsz egy ilyen webfelületet, gyakorlatilag egy név, e-mail cím, telefonszámmal, akkor az, aki megkapja ezt a felületet, az ezt a professzionális weboldalt fogja látni, amiben látjátok, hogy akár többféle ajánlatot is tudnak tenni, lehet, hogy nem ismered még a termékeket, viszont ha szeretné a partnered megismerni, akkor az összes termékről ismertetőt talál, a webshopból gyakorlatilag a fizikális, a digitális termékeket is eléri, megrendelheti, és ott akár magyar nyelvre átállítva bizonyos információkat is megtalál róla. Aztán van egy feltöltőkártyánk, amit itt Brandbox-nak hívunk. Ez a feltöltőkártya, ez arra is lehetőséget ad az ügyfeleidnek, a partnereidnek, hogy képzeld csak el, amit elkölt ebbe a webplázába, legyen az az egészségére, a napi dolgaira, bármi, ami ebben kapcsolatos, ugye, amit otthonra vásárolsz, a samponottól kezdve, a CBD olajaig, teljesen mindegy, ennek az egyenlege, ez egy online utazási platformban kedvezményként megjelenik, tehát ez lesz az első olyan webpláza, amit valakinek oda tudsz adni, ahol minden, amit elkölt a webplázában, azt utána utazási kedvezményként igénybe tudja venni. És ez fantasztikus, mert nagyon sok helyen kínálnak termékeket, Black Friday is nagyon sok helyen van, de egyetlen egy olyan weboldal nincsen, ahol az elköltött összegedért utazási kedvezményeket kapsz. Én nem olyan rég Amerikában voltam, és ezen az utazási platformon $350 tudtam spórolni a szállásomból a 10 napra, tehát nagyon-nagyon jelentős kedvezményeket lehet kapni ezzel az utazási lehetőséggel. És akkor az is gyakori kérdés szokott lenni, hogy ez működik vagy nem működik nekünk. Ugye egy olyan ágazatban vagyunk, ahol mindenki nagyon okos, és mindenki a másiknak próbálja elmondani, hogy ismert olyat, meg látott olyat, aki már ezt csinálta, de amúgy mindennel így van, hogyha most éppen egy kávézót vagy egy cukrászdát akarnál indítani, ott is megjelennének azok a kedves barátok, akik nagy valószínűséggel semmit nem csináltak még meg, viszont mindent jobban tudnak az életben, mint te, és mindig tuti ötleteik vannak arra, hogy merre kéne neked menni, a politikára és mindenre jellemző ez. Na, ugyanígy ebben az ágazatban is ezt meg lehet találni, ha beindítod a webvállalkozásodat, az online vállalkozásodat, biztos megjönnek. Én csak károgóknak hívom ezeket az embereket körülötted, akik elmondják, hogy ez mitől nem fog működni. Vagy amikor megmutatod nekik, ez például a leaderboardunk, tehát ez azt jelenti, hogy itt mutatja a webiroda, ugye arról beszéltünk, hogy nyomon tudod követni, hogy mi folyik a te vállalkozásodban. Itt látjuk nemzetközi szinten, hogy mennyi új partnert hoz be mondjuk egy-egy vállalkozás. 97, 56, 11, 54, 4, 50, 24, 18, látod mekkora üzleti volumeneket hoz be, és ilyenkor még azt szokták mondani, hogy jó, hát persze nemzetközi szinten ott nagyon sok pénz van, és abszolút ez így működhet, de mi van Európában? És akkor meg tudom nézni a saját vállalkozásomban, hogy mi történik, hogy az én nemzetközi vállalkozásom, amiben mikro franchise-ok vannak, hogy ott hogyan működik ez a vállalkozás, és igen, több ezer, 4000, akár $4000 forgalom, $3000 forgalom lehet egy 10, 20, 12, 8, 9, nagyon-nagyon sok új webplázát indítanak, és nagyon-nagyon sok vásárlás történik. És tényleg azt tudom nektek mondani, hogy ezek az emberek nem vállalkozók voltak előtte, ezek az emberek nagyon sokan alkalmazottak voltak előtte, és azt a lehetőséget megkapni, hogy el tudod indítani a saját vállalkozásodat, el tudod indítani egy klikkeléssel, egy név, e-mail cím és egy jelszó beírásával a saját vállalkozásodat, ez szerintem egy univerzális lehetőség.
Tudsz magadnak akár mintakollekciókat rendelni, hogyha ma akarod elindítani a vállalkozásodat, szerintem ma a legérdemesebb, mert ma Black Friday akciónk van, még ma és holnap, tehát azokat a mintakollekciókat, amiket éppen megrendelnél és szétosztanál a következő franchise partnereidnek, azokat most érdemes megrendelni, nagyon sok mindenből egyet fizet, kettőt kap akció van, ezt jelenti a BOGO akció, és vannak olyan termékek, amiket 65%-kal olcsóban áruljuk. Én most az elmúlt napokban megnézegettem más cégeknek, hogy milyen kedvezményeket adnak a Black Friday-nél, amire azt láttam, hogy voltak olyan üzletek, ahol komoly verekedés volt nők között, akár kabátokat téptek ki egymás kezéből, és csak 40% kedvezmény volt. 40%-ért képesek voltak összeverekedni, egymás hajjának menni, hogy azokat a méreteket megszerezzék. Te pedig egy olyan webplázát kapsz, ahol 65% kedvezmény van, és egy olyan webplázát kapsz, ahol egyet fizet, kettőt kap akció van. Úgyhogy azt tudom neked mondani, hogyha megfelelő mennyiségű embernek küldöd el, akkor az a szerencse fog érni, hogy te legalább nem látod azt a verekedést, ami a benne lévő termékekért van, viszont biztos vagyok benne, hogyha fel tudod hívni rá a figyelmet, akkor lesz olyan, aki lecsap az akcióra, lesz olyan, aki megérti azt, hogy mit jelent az egy olyan webplázából vásárolni, ahol az utazási kedvezményeket utána el tudják költeni és használni. Remélem, hogy kedvet tudtam csinálni a My Daily Choice-hoz, legalább annyira, hogy kérsz egy linket, hogy belenézel az oldalba, beaktiválod az oldaladat, és ha megkérdezed, hogy miért most kellene ezt megtenned, hiszen az emberek nagy része azt halogat, mindent később csinálna meg. Nagyon sokszor, amikor hozzánk jön egy lehetőség, akkor amikor felénk jön, akkor elég ijesztő is, és nem tűnik olyan nagynak. Amikor elmegy, akkor mindig sokkal nagyobb egy lehetőség, és sokkal jobban rájövünk, hogy akkor kellett volna megfogni, az elején kellett volna ott lenni. A My Daily Choice-nál most van a momentum. Az a momentum, ami más cégnél már vagy a stagnálás, vagy pedig a lefele menő ága van, viszont ez a cég, mivel már lassan a 10. événél van, ezért vizsgázott, ezért már biztos cég, egy nagyon-nagyon jó momentum, egy nagyon jó pillanat ahhoz, hogy a legjobb pillanatba csatlakozzál, hogy ne legyen túl korán se, hogy csatlakozol, mert már a cégen lehet látni, hogy ez a cég már nagy túlélője a kezdeteknek, hiszen az első 3-4 évben szoktak túlmenni, tönkre menni a cégek, viszont ne legyen túl késő se ahhoz, hogy azt tud mondani, már megint elszaladszottam egy lehetőséget. Úgyhogy kérd el gyorsan a linket, ne felejtsd el, hogy a BOGO akció az ma és holnap tart már, viszont abban a pillanatban, hogy vége van, is benne van a lehetőségedbe a Brandbucks kártya, benne van a lehetőségedbe, hogy üzleti vállalkozást indíts, és benne van a lehetőségedbe, hogy a legjobb termékeket 60 napos pénzvisszafizetési garanciával kínáld mindenkinek. Remélem, hogy tudtam neked megfelelő információt adni. Mindenképpen, ha megnézed ezt a videót, azonnal kérj el linket attól, aki meghívott téged. Szép estét, sziasztok!